Na Hali, gondolom mindenkinek van egy irracionálisan buta ismerőse, rosszabb esetben családtagja, legrosszabb esetben felettese, mint például főnöke vagy tanárja, aki a 2+2=4 alapszintűen egyértelmű tanulmányokat, eseményeket vagy tényeket tagad. Nekem például volt egy tanárom még általános iskolában, aki nem volt hajlandó elhinni, hogy az illegális migránsok képesek lennének-e bármi rosszat is tenni, annak ellenére, hogy egy illegális bevándorlót letartóztattak a városunkban, miután egy pedellusnak és néhány diáklánynak feltűnt, hogy ez az illető éppen stíröli azokat a diáklányokat kézilabdaedzés közben, és be is verte az ablakot. A saját diákjai mondták neki, hogy mi van, erre elkezdett nagyon mélyen kópiumot szívni, és megmondta a szemtanúknak, hogy amit láttak, az nem úgy volt, amit láttak. Annak ellenére, hogy ott se volt. Egyébként kedves néni a kurva anyját. Maga egy akkora manipulatív gerinctelen dög volt. Mondhatjátok, hogy gyerekes így felhozni egy személyes szennyes, de ennek a szipirtyónak köszönhetek nem egy negatív fasságot. Mármint, hogy lehet egy tanár olyan fogyatékos, hogy pletykázik a diákokkal, majd úgy meséli ezeket a pletykákat, mintha ott lett volna, és meg is történtek volna. A szüleimnek, a többi tanárnak, és az igazgatónak. Egyszer majdnem rám hívták a rendőrséget, mert ez a baszatlan striga nem bírta abba hagyni a pletykázást, amit néhány gyerek mesélt neki. Na de a személyes múltat félretéve, sajnos van nem egy olyan ember, aki azt hiszi magáról, hogy ő a főszereplő. Amit ő mond, az csak az igazság lehet, mert ő rajta van a valóság nem létező kamerája. Ami off-cam, az meg se történt, ha pedig látta, akkor valami más történt. Mert a legtöbb főszereplő Dunning-Krugeres narcisztikus faszkalapok. Aki nem tudná, mi a Dunning-Kruger effektus, 95-ben egy vadbarom, akit Arthur Wheelernek hívtak, megpróbált bankot rabolni citromlével az arcán, maszk nélkül, miközben belevigyorgott a kamerákba. Amikor elkapták, le volt dömmenve, mert rajta volt a juice. Azt hitte, hogy a kamerákon majd láthatatlan lesz az arca, ha bekeni citromlével. Mert a citromlét lehet láthatatlan tintaként használni, egy darab papíron csak UV-fény helyett melegíteni kell. Az a vicces, hogy ezt le is tesztelte azzal, hogy lefotózta magát egy polaroid fényképezővel, és a fénykép üres volt. Csodálkozva azon, hogy az illető mennyire konfidens csonthülyeként, David Dunning és Justin Kruger elkezdtek kísérleteket végezni hasonló illetőkön és diákokon. A kísérletek egyszerűek voltak, a tesztalanyoknak csupán először el kellett mondaniuk, hogy mennyire jók az adott dologban, majd bizonyítani. Érdekes módon a legkonfidensebb emberek, akik azt állították magukról, hogy vérprofik, voltak mindig a legtehetségtelenebb vadbarmok. Ám amikor jobb eredményekkel rendelkező alanyokat kérdeztek, az önbecsülés lejjebb ment, míg az eredmények javultak. És azok, akik a legjobban teljesítettek, mindig valamennyire alábecsülték magukat. Ez nem azt jelenti, hogy aki magabiztos az hülye és a minden okos és szerény, ha nagyon le akarjuk egyszerűsíteni, a Dunning-Kruger effekt az, amikor valaki nem veszi tudomásul, hogy nem rendelkezik elegendő tudással vagy képességgel, hogy helyesen vagy korrekten tudjon dönteni, vagy cselekedni. Még jobban leegyszerűsítve, mintha valaki látna egy jéghegyet, és azt gondolná, hogy amit lát és tanulmányoz, az az egész jéghegy, mert nem tudja, mi van a felszín alatt. És persze nem érzelmi témákban. Illetve a hírnév egy nagy drog, és a főszereplők rá vannak kattanva, mint a crackre. That's a dog. A dog asshole. You feel me? This is Cobb organization, and they wanna fucking fire me for some unjust shit because this racist ass bitch wanna play with me. Szerintetek is eme fiatalember egy kifinomult ízléssel és tiszteletet mutató szóhasználattal és modorral rendelkezett az interjútól fogva egészen idáig, amikor is csupán bőrszíne miatt, meg azért, mert a nőszemély egy ebb, ki lett rúgva, és ez az igazságtalanság megtörte lovagias elméjét, s dühtől elvakulva gyorsan átvette elegáns ruházatát egy átlagos utcai viseletre, és telefonjával élő közvetítést indított, melyben csak azt lehet hallani, hogy hogyan beszél igazságtalanságtól megtörtve és dühtől vakítva. Vagy előtte is egy elviselhetetlen kis kretén volt. And then you got this nigga, he the property, he the fucking project manager and shit. He supposed to be standing on business, but he's fucking her fucking pussy, so now he not trying to stand on business and let a nigga keep his fucking job. Igen, fiatalember, csupán a bőrszíned miatt vagy kirúgva. Egyébként te biztos egy szorgalmas és nagyon barátságos munkás vagy. She stick the strap in? Huh? She be fucking you in your ass? Huh? Shut up. Nobody want to hear shit from you. Ez a férfi foggal és körömmel küzd azért, hogy ne jöjjön elő a legprimitívebb formájú agresszió, melyet egy szó elérésével, no meg ismétlésével és gyors irányított kézmozdulatokkal érhet el, melyet olyan sebességgel és erőbevitellel adna át, hogy az úriember nem tudná monotonnak gondolni, no meg a testén kívül az elméjét is széjjel szakkozná. Y'all look fucking crazy. Look, I look like the slave master now, don't I? I look like the slave master now, don't I? Fuck y'all. Hát sajnálom, hogy ki kell pukkasztanom ennek a gyermeknek a buborékját, de nem. Nagyon nem. Nem vagyok amerikai, és mint egy külföldi,
Számomra nagyon nem úgy néz ki, mintha ő lenne a rabszolgatartó. Nézzétek, a videó végén elkezdett visszajönni belőle a kifinomult úriember, aki valószínűleg bocsánatot kért, és most van az a rész a filmben, ahol musicalre táncol és énekel, aztán majd lassan csatlakoznak a főnökök, és boldogan fognak dolgozni tovább. Ja, várjunk, ez nem egy modern Disney film, és annak ellenére, hogy ő máshogy gondolja, nem ő a főszereplője ennek a nem létező filmnek. És mik ezek a repkedő emojik és buta kommentek? Éppen leégeti magát a haverotok az interneten, és valószínűleg most éri el, hogy ne vegye fel senki soha többet. Ilyen barátok mellett nem kellenek ellenségek. Okay. My bad. I'll stop. Na itt van ez a fiatalember, akinek hatalmas inspirációja volt a rossz irányba Stephen Hawking. A probléma csak az, hogy ő a szöges ellentéte, mivel a teste működik, de az agya nem. Ezért valahogyan megpróbálta felvenni valamilyen úton módon Stephen Hawking iránti szeretetét és szimbolizálni azt. Ezért olyanra nyiratta a haját, hogy úgy nézzen ki, mint egy brokkoli, ezzel tolószék nélkül szimbolizálni egy zöldséget. Ezzel a logikával spekulálhatjuk, hogy mivel szegény nem a legintelligensebb, ezért a gondolat, hogy ma felébredek és ezt mindenki más problémájává teszem, és ezzel majd internethíres leszek, nem kizárható a kalkulációból. De szerintem ez helyrehozható, ha valaki szépen fejbe bassza egy golfütővel, és helyes hullámhozra kopintja az agyát. Szegény nő nem tudta, hogy ha most fejbe bassza jó alaposan, akkor egy jobb életet ad neki. Na de majd talán akkor realizálja, hogy mekkora segdugasz, amikor rohadtul meg lesz picsázva. Ha viszont nem, akkor tovább fog fejlődni sajnos, mint egy főszereplő evolúciós típusa, attól függően, hogy mennyi internet lájkot és követést kap. Ha ez a főszereplő éheztetve van néhány hónapig a lájkoktól, de nem kapja meg a verést, amit továbbfejleszteni egy normális személye a társadalomban, akkor az offline főszereplővé fejlődik tovább. Ez a főszereplő nem vadászik lájkokra online content készítésével, de ezt azzal kárpótolja, hogy sosem viselkedik normálisan, azért, hogy mindenki őt figyelje. A háttérben lévő úriember azt gondolta, hogy nyugodtan letusolhat az osztályteremben, érdekes filmbe vagy sorozatba képzeli magát, az biztos. Na de a legidegesítőbb dolog ezekben a főszereplőkbe, hogy az utakon is ott vannak, és életveszélyesek. Ha viszont kap elég lájkot, anélkül, hogy megvernék, akkor viszont influencer főszereplővé válik. Az ebben az evolúciós szintben lévő főszereplők az offline evolúciósággal ellentétben még rendelkeznek emberi viselkedési adottságokkal és gondolatokkal, de amikor elkezd felvenni a kamera, akkor az emberi tudatnak minden nyoma eltűnik, és a főszereplőség előtör teljes degenerációval. Sokszor provokálva a főszereplők egyik természetes ragadozóját, a rendőröket. Emiatt az influencer főszereplőknek kötelező minél hamarabb fejlődniük, másképpen a rendőrök vagy egyszerűen ideges személyek átlagos emberré verik őket, vagy lesznek eltiltva a content kreálástól. De ha a főszereplő túléli ezt a korszakot, akkor vagy influencer főszereplő MK2 lesz, avagy túl híres és túlságosan pszichopata közönséggel rendelkező influencer, vagy egy híresség főszereplő. Ezek a legrosszabbak a főszereplők közül. Mármint komolyan a cipőd miatt kell túlsós valagadat cipelni, kedves Khaled? De itt még nem ér véget a főszereplők típusainak sorolása. Ott vannak még a szerény hős vagyok főszereplők, nevükkel ellentétben nem szerények és nem is hősök. Az utóbbi időben egy Just Stop Oil nevű szekta elkezdett rettenetes tüntetésekkel szabotázsolni mások életét. Ebben a szektában nagyon sok az ilyen típusú főszereplő. Oh! I'm cranky because my child is 10. I had to come up to the school and I had to pick him up. Why? Why did I have to fucking pick this kid up? I had to pick this kid up because he's a man, okay? He's a little man and he's got a weak ass stomach like fucking most men do. Kontextusért, kis kedves nem szexista OnlyFans-es édesanyukának el kellett menni az iskolába a gyerekért, mert elhányta magát a könyvtárban, mert elvileg gyenge a gyomra, és ideges, mert emiatt nem tud dolgozni, avagy családbarát contentet gyártani más gyenge pocakú férfiaknak. Ez a csóri gyerek főszereplő OnlyFans-es anyja miatt a gyerekkorát veterán nehézségen fogja majd kitolni, a kegyetlenség, amit középiskolában fog kapni majd. Jaj. Na de én befejezem az idegeimnek az írtását azzal, hogy tudomást veszek ezekről a főszereplőkről. Ha legalább egyszer rándult felfelé orcádon a szád, akkor dobj egy kommentet és lájkot, ha pedig nagyon adakozónak érzed magad, akkor iratkozz fel. Köszönöm szépen a figyelmet, szevasztok!